Már itt is vagyunk, és ahogy ígértük, bemutatjuk azt a magyar úriembert, aki képes volt kimászni a legmélyebb gödörből, és virágzó birodalmat építeni szinte a semmiből. A hitén és az akarat erején kívül más vagyona nem volt. Ma már viszont ő önt lelket azokba, akik a boldogulást nem a saját hazájukban keresik. Amióta az emberiség az eszét tudja, mindig is lesznek felfedezők. Olyanok, akik nem elégszenek meg azzal, ahova születtek, valami másra, újra vágynak. Olyanok, mint például azok a magyarok, akik Londonban próbálnak szerencsét. Nem bántam meg, de nagyon sok munkám van ebben, szóval nagyon kemény volt. 2,5 évig dolgoztam úgy, hogy 3 munkahelyen szabad nap pihenő nélkül minden nap. Szabó László 12 éve érkezett Angliába. Otthon sikeres vállalkozónak számított, de olyan dolog történt, hogy nem volt maradása. Nekem otthon volt egy diszkó, pizzériám, meg egy ilyen cukrászda mellett, ami leégett mai napig tisztázatlan okokból. Én akkor majdnem mindenemet elveszítettem, sőt mondhatjuk, hogy mindenet elveszítettem. És úgy éreztem, hogy nincs otthon, vagy nem tudok otthon maradni, és valamit kezdeni kellett magam, és ezért kijöttem megpróbálni. László történetét korábban már bemutattuk a Fókuszban. A férfi a feleségétől elvált, a szülei nem éltek, és mivel nem volt bejelentett lakhelye, hajléktalanként regisztrálták. Ekkor az utolsó pénzén vett egy Angliába szóló buszjegyet. Úgy voltam vele, hogy bármilyen munkát elvállalok az elején, aztán mehet közben majd váltok. Mivel ajánlották nekem ezt a mosogatós munkát, pénzem nem volt, azonnal elfogadtam, de tudtam, hogy ennél többre vagyok képes, és tudtam, hogy ennél többre fogom vinni, ezért végülis mindent megtettem azért, hogy előrébb tudjak lépni. Mosogatóból pizzasütő, majd szakács, aztán étteremvezető lett. A megtakarított pénzéből pedig elindított egy vállalkozást. Ebbe a szobába be kell rakni egy dupla ágyat, szekrényel, fiókossal, mérjétek le az ablakokat a függönytartónak, meg a függönynek. Csináltam egy építési vállalkozást, és így kerültem kapcsolatba az ingatlanokkal. Először felújítás, majd kiadás, majd vásárlás. És közben így jött létre ez a Londoni Magyarok cég is. Itt van nekünk is egy építkezésünk, itt most építkezünk. Szabó László Londonba érkező magyaroknak biztosít szállást, segíti a beilleszkedésüket és a munkakeresést. Itt már van egy kialakított konyharész, itt van egy ilyen fürdőszoba rész, ez már így, ez is át lett így alakítva. 1 hónap kaukciót, meg 1 hónap lakbért kell nekik előre kifizetni, ha egy angol ingatlan ügynökségtől bérli a lakását vagy szobáját. Most mi ebben segítünk, hogy mikor valaki kiérkezik, akkor mi ezektől a referencia papíroktól eltekintünk, és csak 2 hét kaukciót kérünk, és hetente fizethetik a lakbért. Most a legújabb építkezés helyszínét látogatjuk meg. Ebben az épületben is kiadó szobákat alakítanak ki, és itt kap helyet a vállalkozó új irodája is. A legújabb vállalkozásom az, hogy Magyarországra egy látványpékséget kihoztam ide, és 200-300 üzletet szeretnénk nyitni Londonba, és ennek lesz itt a központi bázisa. Ádám 13 hónapja érkezett Londonba. Otthon elvesztette a banki munkáját, ráadásul egy érzelmi mágnes is útra csábította. Beleszerettem egy lányba, aki kijött ide Londonba. Én igazából utána jöttem ki, azt gondoltam, hogy itt most már nincsen veszítenivalóm. 2,5 hónapig volt munkanélkül, majd ő is mosogatással kezdte. Ez az étterem már a második munkahelye. Azt mondja, kompromisszumkészség és nyelvtudás nélkül itt elveszett az ember. Én azt hittem, hogy kiválóan beszélek angolul, egészen addig hittem ezt, amíg le nem szálltam a buszról, vagy meg nem érkeztem, mert utána én egyből tudtam, hogy kb. egy 2 éves angol kisgyermek szintjén van az én angolom. Just we have to make some, most már akár 4 éves, 5 évessel is kedélyesen el tudok diskurálni a világ dolgairól, de még azért messze nincs azon a szinten, hogy egy normális munkát összeszedjek. Nemzetközi társaság veszi körül. Brazíltól a szlovákig sokféle náció képviselteti itt magát. Hát mondok egy példát így a szabályokról, hogy itt minden 20 percenként be van állítva a konyhán egy óra, 20 percenként csipog, és akkor mindenkinek oda kell mennie megmosni a kezét. Kalandvágyóbb az átlagosnál, de azt meséli, voltak nehéz időszakai. Ennek ellenére soha nem bánta meg, hogy idejött. Persze leragadni sem akar. London olyan, mint egy mocsár, tehát nem szabad maradni egy helyben. Mindig menni kell előre, mindig lépni folyamatosan, és bizonyos tekintetben azért működik normálisabban ez a munkaerőpiac, mint a magyar. Sziasztok, Pény vagyok, Londonból, nem sokára találkozunk. Néhány hónapja bemutattuk, hogyan boldogul a magyar rapper Payne a brit fővárosban. Akkor csak alkalmi munkákból élt, mára viszont úgy tűnik, hogy állandó munkaszerződést kap, így végre el tudja tartani a családját.
Szintén a családjával vágott neki az ismeretlennek az X-Faktor első szériájának felfedezettje Sodeinde Dorka. Férje Jafar focista szerződésben reménykedik Birminghamben, Dorka pedig az itteni énekesi karrierjét építgeti. Itt ebben a kis utcában itt vannak kis kávézók, egy kis terecske, ott leszoktak ülni az emberek, hogyha úgy jobban süt a nap. Ez szokott néha. Londonban találkoztunk Péter Szabó Szilvivel is. A Nox énekese 3 éve egy csalódás következtében Ausztráliába menekült, és most áttette a székhelyét ide. Nyugat-Londonban vagyunk, és szeretem ezt a környéket, mert egyrészt nagyon sok magyar él ezen a részén a városnak, másrészt pedig minden egy helyen van. De most vissza Szabó Lászlóhoz, aki az eltelt évek alatt 2 diplomát szerzett és egy valóságos vállalatbirodalmat hozott létre. Van a 130 ingatlan a cégnek, 500 kiadószobája, van egy 40 szobás hotelunk, van 3 magyar boltunk, meg 3 ingatlan irodánk itt Londonban. A beszámolók többsége azt támasztja alá, hogy kiutazáskor jó, ha van kire támaszkodnunk. Emellett elengedhetetlen az anyagi bázis és a nyelvtudás is. Ha ezek megvannak, megvan az esély a sikerre is. Akkor van sikerélményem, mikor látom, hogy a másik ember is boldogul. Szóval mikor valaki kijön és megtalálja a számítását. Konyhai kisegítő, pizzafutár, sofőr, vagy éppen orvos, jogász, közgazdász, széles a spektrum. Van, aki utcaseprőként dolgozik itt, és olyan is akad, aki magánóvodát alapított, ahová olyan gyermekek járnak, akiket a szüleik néha egy szülinapi zsúra helikopterrel szállítanak. Ezekben az emberekben egyetlen dolog közös, a bátorság, hogy merték bevállalni. De mindannyian azt mondják, hogy azért nem olyan könnyű talpon maradni itt idegenben. Vannak, akik feladják a külföldi kalandot és hazatérnek, másoknak viszont sikerül. A vállalkozó kedvűek kicsit olyanok, mint a középkorban a legények. Vándorolni indulnak, hogy tapasztalatokkal gazdagodjanak. Az pedig már, hogy hol válnak mesterré, egy következő történet.